Emlékezet és képzelet. Bizonyosan mindenki járt már úgy, hogy érezte, egy érkező kérdéskör ismerős a számára, és mégis nem tudott felidézni pontosabb részleteket vele kapcsolatban. Az iskolai eredményesség nagyrészt azon múlik, hogy mennyi tényanyagot tud a diák felidézni pontosan. Így különösen lényeges volna közvetlenül az emlékezés területén is segítséget nyújtani számukra. Ahhoz, hogy ennek legjobb működését megtámogathassuk, gondoljuk át működésének alapjait. Amikor Ebbinghaus 1885-ben értelmetlen szavak listáját mondta személyeknek, és kérte a megjegyzését, azt tapasztalta, hogy a lista elején és végén lévő tételekre jobban emlékeztek, a lista közepén lévők pedig kiestek az emlékezetből. Ennek hátterében az áll, hogy az utolsóként hallott elemek még a rövidtávú memóriában vannak és frissek a gondolatainkban, ezért sikeresebben tudunk rájuk emlékezni. Mi történik a lista elején lévő tételekkel? Szólista megjegyzési feladatát kapva az emberek alapvetően elkezdik ismételgetni a hallottakat, és ezzel egyfajta megerősítést tesznek maguk számára. Az információ így erősebb nyomot hagy, valamint biztosabb emléknyomhoz is vezet, általa pedig tehát nagyobb valószínűséggel kerül át az emlékezet másik tárába, a hosszú távú memóriába is. Izgalmas kérdés számunkra, hogy vajon az ismételgetés mennyiben segíti a hosszabb távú emlékezési folyamatokat, hiszen tudjuk jól, hogy önmagában ezzel még nem feltétlenül marad aktív az információ bennünk hosszabban, esetleg csak a másnapi dolgozatírásig. Tény, hogy amennyiben nem ismételgetünk, úgy könnyebben kiesik a fejünkből az adott gondolat. Tehát a biztosabb tudáshoz arra is szükség van, hogy mélyebben dolgozzunk is az információkkal. Gondoljuk át a jelentését több oldalról, kössük meglévő tapasztalatainkhoz, keressünk bennünket foglalkoztató kérdéseket velük kapcsolatban. Mindezzel a rájuk való emlékezetünk is sikeresebb lehet hosszabb távon. Az eddigiekben az emlékezeti tárakkal, vagyis a rövid és a hosszú távú memória alapvető működésével foglalkoztunk. A rövid távú memóriát munkamemóriának is hívjuk, központi feldolgozó egységnek tekintjük, mivel itt válogatja ki az agy, hogy mely információkat küldjön tovább a hosszú távú memória irányába. Minden, ami eléri a tudatosság szintjét, ide kerül, ideiglenes tárhelyként, munkaterületként is tekinthetünk rá. Az úgynevezett kettős memória modell alapján már tudjuk, hogy a két tár között az átjutás ismételgetés által lehetséges. A következőkben a megjegyzésre váró információk mennyisége alapján emelünk ki egy következő sajátosságot az emlékezet működéséből. Hiszen a rövidtávú memória bizony korlátozott a megjegyzés mennyiségét tekintve, a 7 +-2 egységet tekintjük lényeges korlátnak. Kérdés azonban, hogy mit is jelent ez az egység, hiszen lehet egy betű, egy szám is, ám ha növelni szeretnénk az emlékezetünk eredményességét, akkor akár szavakat, sőt mondatokat is érthetünk alatta. A legfontosabb tehát, hogy azzal növelhetjük a megjegyzendő elemek számát, ha csoportosítjuk azokat, tömbösítjük, azaz valamilyen jelentést hozzájuk illesztve, az összetartozókat egymáshoz kapcsoljuk. Ez a jelentéstalálás abban is segítséget nyújt, hogy több információ férjen be az emlékezetünkbe, és abban is, hogy később többet eredményesebben felidézzünk belőlük. Ennek nyomán az emlékezet újabb sajátosságaként vizsgáljuk meg a részét képező folyamatokat. 3 szakaszt különíthetünk el, a kódolást, a tárolást és az előhívást. A kódolás lényege a memóriába való behelyezés, amikor sok múlik azon is, hogy milyen érzékszervi csatornán érkezik az információ. Kép vagy hang formájában, esetleg további, például mozgásos vagy másféle üzenetről van szó. Mindannyian különbözőek vagyunk abban, hogy milyen jellegű információkra figyelünk jobban, így abban is lehetne különbségeink, hogy melyikünk milyen jellegű információkat jegyez meg könnyebben. Akikhez a hangok jutnak el jobban, ők úgynevezett fonológiai hurkokat képeznek a kódolás során, ezzel tartják hangzó formában a verbális információkat.
Akik a képek és a téri elrendezés alapján kódolnak, ők úgynevezett vizuális téri vázlattömböket képeznek. Az epizódikus tár pedig az információk koherens epizódokká való összerendezését segíti. Létezik továbbá begyakorlott cselekvésekhez kapcsolódó úgynevezett procedurális memória is. Itt rögzítjük a már automatizálódott cselekvéseinket, például a cipőfűzést. A pedagógusok természetesen nagyon sokat segíthetnek azzal, ha minél többféle érzékszervi csatornát mozgósítanak, vagyis nem csak beszélnek, hanem az elmondott gondolatokhoz képet is társítanak, és emellett főleg a kisebb életkorú gyermekek esetében jó, ha mozgásra is lehetőséget adnak közben, akár célzott mozgásgyakorlatokat végeztetnek egy vers megtanulása közben. A tárolás lényege az információ megőrzése, amely természetesen csak az eredményes kódolást követően valósulhat meg, egyúttal mélyebb nyomot eredményez bennünk. Ebben a szakaszban az emlékezet eredményességét az érzelmi nyugalom élménye is nagyban megsegíti, hisz amennyiben aggódás, bánat, szorongás kíséri az egyént, az megzavarja az emléknyom megerősödését is. Ennek nyomán a lelki egészség, a pihenés is kiemelendő a megőrzés szakaszában, hiszen bármennyire érezheti az egyén, hogy kényszerűségből alvás helyett inkább tanul, ezzel megfosztja magát a már elsajátított információk erősebb beépülésétől. Az előhívás szakasza leginkább az emlékezeti működés főpróbájának tekinthető, hiszen ekkor kerül megítélés alá, hogy mennyit is tudunk, vagyis eredményes felidézés nélkül szinte hiába rögzítettünk információkat, és az iskolai előmenetelt is leginkább ezáltal határozzák meg. Természetesen a felidézés is eredményesebb, kedvező lelki állapotban, érdemes ezt akár tudatosan is megerősíteni, hiszen például a teljesítményszorongás jelentős akadályt képez, görcsös aggódás, a feszültség élménye megnehezíti a hozzáférést az elsajátított tartalomhoz. Nagy segítséget jelent ilyenkor egy olyan pedagógus, aki türelmes, bíztató, együtt örül a gyermekkel, a felidézett akár kisebb emléknyomoknak is, hívó szavakkal, segítő kérdésekkel kapcsolódik, amelyek támpontul szolgálhatnak újabb gondolatok elérésében. Egyesek számára további emlékezetfejlesztő stratégiák is segítséget jelenthetnek. Bizonyos például, hogy az érdeklődési körhöz kapcsolódó információkat könnyebben megjegyezzük és pontosabban felidézzük. Ha például egy új tartalommal találkozva, ahhoz kapcsolódóan megfogalmazzuk saját kérdéseinket a témában, azzal már is motiváltabbá válunk az újabb elolvasása és a megjegyzése irányában is. Természetesen elolvasva a szöveget keressük meg a leggazdagabb válaszlehetőséget a kérdéseinkre, ezzel újabb felfedezésekhez és általuk még szélesebb ismeretrendszerhez juthatunk. Szólista-szerű megjegyzendő információk esetén érdemes akár rímekbe foglalni azokat, amely zeneiség lüktetése által is segíti a pontosabb megjegyzést. Vannak, akik a szólista első betűit fűzik össze újabb szavak kezdőbetűiként. A személyesítétel további érintődést és ezzel mélyebb kapcsolódási lehetőséget hordoz. Az elsajátítandó tartalom így még mélyebben rögzülhet bennünk. Akikhez pedig közel áll a képek világa, azok számára különösen értékes a képzelet, amelyet ugyancsak segítségül hívhatunk az emlékezet eredményesebbé tételéhez. Mnemotechnikának is hívjuk a képzelet mozgósítását az emlékezetfejlesztésben. Lényege a megjegyzendő szavaknak képpé való összerendezése. Ha például egy utcát képzelünk magunk elé, amelynek két oldalán házak vannak, akkor a megjegyzendő szólista elemeit nagyszerűen köthetjük az egyes házakhoz a kódolás szakaszában. Ez fontos segítséget jelent ahhoz, hogy a felidézés helyzetében egyszerűen képzeljük magunk elé ugyanazt az utcát, és ekkor végighaladva rajta már csak az utca mentén lévő házakhoz kötött információtartalmat szükséges összegyűjtenünk. Ez a helyek módszere, amelyben tehát egy helyszín magunk elé képzelése segíti az oda kötött tartalom felidézését is. Hogyan is működik ebben a folyamatban a képzelet maga?
A képzelet az emlékképeinket egy új, érzékletes képpé alakítja. A valóságnak sajátos belső leképezéseként tekinthetünk rá. Különlegességét adja ugyanakkor, hogy nem csak önmagában a valóság elemeinek összegzése történik benne, hanem az alkotó elemek szerveződnek is, ráadásul az érzelmi állapotunk is hatással lehet rájuk. Bizonyos, hogy a képzeleti képünk annyira erőteljes és élő eleven a számunkra, hogy ami a fejünkben, a lelki szemünk előtt megjelenik, azt teljes értékűen valósnak élhetjük át. Börki már 1910-ben igazolta, hogy amikor arra kért személyeket, hogy képzeljenek el egy paradicsomot, közben a szemük elé ki is vetített egy képet egy paradicsomról, nagyon gyengén a tudatosság küszöbe alatt. Akkor a személyek a beszámolásuk során gyakorlatilag a közvetlenül kivetített paradicsom képét írták le válaszaikban, nem pedig a fejükben lévő képet a saját paradicsomukról. Hasonlóan Costin egy kitalált sziget képét mutatta embereknek, amelyen különböző dolgokat jelzett. Aztán arra kérte őket, hogy egy sziget képét idézzék fel és járják be, és ehhez két megadott pontot kiemelt a korábban mutatott térképről. Azt tapasztalta, hogy minél nagyobb volt a távolság a két pont között a konkrét térképen, annál több idő szükséges ahhoz, hogy a személyek a saját fejükben lévő megidézett sziget képén is bejárják ugyanazon két pont között a távolságot. A képzeleti és a valós képek közötti keveredés vezetheti akár az óvodásokat is, a sötétben akár szörnyek látásához, vagy későbbi életkorban is megzavarhatják az egyént. Megerősíthető, hogy a képzelet lényege a képalkotás, és amiről belső képünk van, az valóságossá válik számunkra. Mindezt hasznosítva a pedagógusok számára érdemes a gyerekek belső képeivel tudatosan is munkálkodni, egyes gondolatkörök mentén célzottan is kérni rajzaikat, amelyek segítségével kifejezhetik, megformálhatják is a belső képeiket. Mindeközben nem csak abban kapnak segítséget, hogy formát adhatnak a belül hordozott élményeiknek, hanem megoszthatóvá is válik ez, így pedig további élményeket kapcsolhatnak hozzájuk, ezáltal pedig formálhatjuk is. A rajzos képalkotás által tehát még közelebb léphetünk a gyerekek belső világához, és közös beszélgetés mellett akár közösen formálhatjuk is a képet együtt, csökkenthetjük annak ijesztő jellegét, ezzel pedig szelídíthetjük a gyermekben lévő megterhelő érzéseket. A képzeletnek tehát nem csak az emlékezeti folyamatok támogatásában van fontos szerepe, hanem olyan világot is átélhetővé tehet, amelyben további lelki erőforrások gyarapításával segít az egyén számára.